2035-re ezen a bolygón aranykornak kell lennie. Kell. És aki nem választja azt, hogy aranykor, azt előtte kivonják az élők sorából. Tehát jó, ha tudjuk, hogy a fentiek az élet és halál urai. Jó? Te nem születtél volna le, ha a fentiek nem akarták volna, hogy leszüless. Világos ez? Ha valaki meghal, 3 dolog véget tud meghalni. Vagy a fentiek kivonják a forgalomból, vagy öngyilkos lesz, vagy önpusztító életet él és automatikusan a szervezete feladja. Világos ez? Ez a 3 haláleset van. Nincs 4., nincs 5. Ha valaki hirtelen halálban hal meg mondjuk balesetben, azt a fentiek kivonták a forgalomból. Összehozták azt, hogy legyen baleset, és az illető meghaljon. Világos ez? Itt a földön vannak olyan lelkek, akik angyali minőségben vannak itt. Ők nem emberek, ők angyalok. És ők szervezik szépen a háttérben a történéseket, hogy az emberekkel megtörténjenek azok, amit szeretnének, hogy megtörténjenek. Nem az ember szeretné, hogy megtörténjen, hanem ők szeretnék, hogy megtörténjen. Világos ez? De természetesen, mivel szabad akarat van, ezért ugye 2 esetben hát szabad akarat a halál, az egyik az öngyilkosság, másik az önpusztítás, mint ahogy az imént említettem. De ha nincs önpusztítás és nincs öngyilkosság, akkor van egy természetes módon történő halál. Az azt jelenti, hogy a fentiek intézkednek róla, hogy az illető meddig éljen. Tehát van-e értelme az életének, vagy nincs? Az a legfőbb probléma itt az élet értelmével, hogy az emberek rosszul értékelik az élet értelmét. Tehát az emberek úgy értékelik az élet értelmét, hogy az élet értelme az, hogy minél több anyagi javakra tegyél szert. Az emberek így értelmezik. Ha nem hiszed, nézz körül. Azt hiszik, hogy az életnek az az értelme, hogyha minél több anyagi javam van, akkor minél több dolgot megtehetek, és minél több dolgot megtehetek, annál boldogabb vagyok. Ezt gondolják az emberek. És ennek ellenére azt látod, hogy mondjuk a jómódúak vagy a gazdagok boldogok? Nem. Nem. Mert nem ez az élet értelme. Van, akik úgy gondolják, hogy mivel esetleg olyan családba vagy olyan körülmények közé születtek, hogy nem nagyon tudnak anyagi javakat gyűjteni, akkor nekik az az életcél, hogy minél több gyereket nemzenek. Régen ez így működött, ha megnézed. Nem a gazdagoknak volt sok gyereke, hanem a szegényeknek. Érted? A gazdagoknak sose volt sok gyerekük. Persze ritka kivétel volt, mindig a szegényeknek volt sok gyerekük. Azt gondolták, hogy az az élet értelme, hogy minél több gyereket csináljunk. Oké? Nem ez az élet értelme. És gondold végig, itt van 8,5 milliárd ember, és a nagy részének, mondhatom azt, hogy a 90-valahány százalékának fogalma sincs arról, hogy mi az életének az értelme. Fogalma sincs. Tehát lényeg az, hogy itt van ez a dátum 2035, amire aranykor lenne, aranykornak kellene lennie. Lesz is. Egy kérdés van, mennyi fővel? És ugye az a másik kérdés,
hogy akik haladnak az aranykor felé és a környezetükben lévők meg majd halnak el, hogy viselik el azt a sok halálesetet? Ez a másik kérdés. Oké? Tehát elég információm van arról, hogy hogyan fog működni ez a jövőben, aminek egy részét átadhatom, egy részét nem, egyelőre. Szóval a lényeg az, hogy már meg kellett volna csinálni az aranykort 2012. december 22-vel, ahhoz képest még most sincs megcsinálva, azért mert sok a jó ember, és nem akarták azt csinálni, hogy a sok jó emberre rárobbantsák a bolygót és utána kihorgásszák őket, mint amire itt a naprendszerünkben is már volt példa, hanem adtak még 2035-ig lehetőséget, hogy addig fejleszd magadat és bejuthass az aranykorba. És tudod, az a gond ezzel, hogy a tapasztalatom azt mutatják, meg ezt mondták is a fentiek is, hogy hát a legtöbb embernek bizony kell 9 év a tudáshoz. 9 év. És ugye a tudás az nem csak egy elmélet. A tudást át kell vinni a gyakorlatba. És mindig az a kérdés, hogy át tudod-e vinni a tudást a gyakorlatba. Tehát, hogy kiken fogsz gyakorolni? Mindig ez a kérdés. Tehát én saját magam is megtapasztaltam azt, hogy mivel tudok kiken gyakorolni, sokkal magasabbra szintre tudtam fejleszteni a tudásomat, mintha nem gyakorolnék.